Ha zenéket írsz, biztos vagyok benne, hogy te is kerested már azt a tipikus kazettás hangzást, azt a jól ismert szalagos karaktert. De mi ez a karakter? Na jó, álljunk meg. Én szerettem volna valami értelmes intrót csinálni, de ez nyilvánvalóan nem működik. Úgyhogy inkább csak elmesélem, hogy miért is csinálom ezt az egész videót, és hogy miről fog szólni. A minap ugyanis kaptam egy ilyen kommentet, és az arc arra volt kíváncsi, mire kell figyelni, hogyha kazettára keverünk zenét, illetve tudok-e valami praktikát ezzel kapcsolatban megosztani. És az az igazság, hogy erről nagyon szeretek beszélni. Úgyhogy arra gondoltam, hogy bemutatnám az egész munkafolyamatomat, hogy én hogyan veszek fel kazettára, hogyan játszom őket vissza, és ha már itt tartunk, akkor megnézhetnénk, hogy kazetta és kazetta között mi a különbség. Úgyhogy ez egy kiváló alkalom arra, hogy csináljak végre egy magyarázó videót, amit őszintén nem gondoltam, hogy bármikor meg fog történni. Úgyhogy majd meglátjuk. Na de kezdjük azzal, hogy miben is veszek fel, meg hogy hogyan is van ez az egész összekötve. Úgyhogy nézzük a decket. Szóval a Magnum, amit használok, az egy Aiba ADF 410. Ezt nagyjából a 90-es évek elején gyártották, ez egy kétfejes Magnum, ami azt jelenti, hogy van egy fej, ami rögzít és lejátszik, meg van egy, ami egy külön törlőfej. Nem egy high-end cucc, de egy tisztességes középkategória. Van benne Dolby B és C zajcsökkentés, amiről még elég sokat fogunk beszélni, illetve használja a HX Pro technológiát, ami figyeli a magas jeleket és dinamikusan állítja hozzá a BIOS, de a lényeg a HX Pro technológiának, hogy ettől lesznek tisztább, magas frekvenciák, torzítás nélkül a felvételen. Támogatja a Type 1, 2 és 4 kazettákat, ami a Ferro, Chrome és Metal, bár a beatjeimhez még metált nem igazán használtam, meg elég nehéz megszerezni, illetve elég drága. Mondjuk, hogyha elég sokan vásárolnák meg a lemezemet Bandcampről, akkor még azt is meg tudnám mutatni. Link a leírásban. Van benne még egy Music Sensor funkció is, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy lejátszás közben, ha megnyomod az előre vagy a hátratekerést, akkor automatikusan megkeresi a dalok közti szünetet, megáll és elindítja a következő tracket. Kényelmes, hogyha keresel valamit, illetve azért valljuk be, ez egy elég menő technológia volt abban az időben. Fel van még szerelve egy úgynevezett Anti-Modulation Tape Stabilizerrel, ami gyakorlatilag a szalag mozgásából eredő inkonzisztenciákat hivatott kijavítani. Azért, hogy ne legyenek például ilyenek a zenétben. Szóval összességében ez egy nagyon korrekt kütyű, úgyhogy nézzük meg, hogy hogyan is vannak összekötve itt a dolgok, és hogyan szólaltatom meg őket, illetve hogy hogyan szoktam intézni a felvételeket és azoknak a visszajátszását. Audio interfésznek a Steinberg UR44-et használom, aminek a line kimenete közvetlenül be van kötve az Aiba bemenetébe, majd a Magnumból közvetlenül megy a Behringer Zenix 1002-be, onnan a keverőnek a master jele jön vissza a Steinbergbe. Ugye itt jön egy érdekes kérdés, hogy lehet az, hogy nem zúg minden azonnal, amikor megpróbálom megcsinálni ugye ezt a felvételt. A Magnum akkor fogja az input jelet továbbítani az outputnak, hogyha a record gomb legalább meg van nyomva, ugye nem kell még feltétlenül fel is venni, elég csak, hogy meg van nyomva a gomb, innentől kezdve a hangot azt tovább küldi, így hallhatjuk, hogy mi lesz majd az input vagy az a bemeneti jel, amit egyébként szeretnénk felvenni. Már ennél a pontnál egyébként ki van kapcsolva a Zenixnél a 2-track, ami hogy beküldje a mixbe konkrétan a kazettából érkező jelet, azt ilyenkor mindig ki szoktam kapcsolni, ugye innentől kezdve nem fognak gerjedni az eszközök. Szóval a felvételnél az a módi, hogy a keverőn kikapcsolom a 2-tracket, hogy ne küldje be a mixbe, ugye így nem fog visszajönni a Steinbergbe a hang, bekapcsolom a felvételt, de még nem indítom el a felvételt, csak engedem, hogy átjátsza már a hangot. Ez alatt meg tudom nézni a bemeneti jelet, és a bemeneti jel állítóval feltekerem. Ha szeretnék egy kis szaturációt, akkor hogy éppen belekóstoljon a plusz 10-be, egyébként meg általában, hogy éppen a nullán átbillenjen, ezzel már egy egész tiszta felvételt lehet egyébként csinálni. Majd ugye elindítom a felvételt magát, végigjátszom az egész zenét, és mivel van ez a motion sensor, ugye amiről az előbb beszéltem, közvetlenül csak rányomok a visszagombra, az egyből eléugrik visszatekeri a zene kezdéséig, majd visszakapcsolom a 2-tracket, ugye hogy ez mostantól kezdje el elküldeni a hangot rendesen a Steinbergnek, ugye innentől kezdve nem kell gondolkodnunk azon, hogy ez gerjedni fog, mert ugye ilyenkor már nincsen bekapcsolva a rekord, és felveszem vissza az Abletonba magát ezt a sávot. Oké, de még miatt milyen belemerülnénk a felvételbe, beszéljünk kicsit a kazettákról. Mert hogyha megérted, hogy hogyan is működnek, akkor talán jobban meg tudod formálni a hangzást, vagy ki tudod használni az eszközödnek a képességeit. Szóval alapvetően a kazetta egy műanyag szalag, ami egy mágneses réteggel van bevonva. Amikor rögzítesz, a felvevő fej létrehoz egy mágneses mezőt, ami átrendezi ezeket a mágnes részecskéket a szalagon. Ez lesz a kép
a hangodról. És amikor visszajátszod, a fej olvassa ezt a mágneses mintázatot, és visszaalakítja egy elektromos jellé, ami azután újfent hangálakul át. A hangból lesz egy mágneses mintázat a szalagon, majd ebből a mintából visszaolvassuk a hangot. A szalagbázis a polimer. Ez egy vékony műanyag film. Erre kerül a mágneses bevonat, ami különböző anyagokból lehet, és ez határozza meg a kazettának a típusát. Ugye beszéltünk arról, hogy 3 különböző típusú kazetta van, ez a Type 1, ez a ferro, a Type 2, ami a chrome, illetve a Type 4, ami a metál. Van egy kis érdekesség, hogy miért 1, 2 és 4-ről beszélünk. Ugye volt egy Type 3 is, ez gyakorlatilag a ferrochrome, ami egy 2 rétegű szalag lett volna, ahol összekombinálták a Type 1-et és a Type 2-t, hogy jobb legyen a hangminőség, ugye a ferro miatt egy kicsit mélyebb legyen, a chrome miatt egy kicsit szebb legyen a magas, de bonyolult volt gyártani, nem volt annyival jobb a hangzása, mint a sima chrome-nak, úgyhogy valahol a 70-es, 80-as évek végén ezt el is engedték. A normál Type 1 vagy ferro kazetta az egyik legelterjedtebb az összes közül, mert eléggé olcsó. Ugye itt az anyag, amit használnak, az a ferrik oxid, ez gyakorlatilag a vasoxid, ami egy rozsdabarna por. A hangzás szempontjából sokkal jobban dominálnak a mélyek, nem túl tolakodóak a magasok, illetve könnyebb szaturálni az input jel beállításaival. Dolby zajcsökkentés nélkül pedig kellemesen zajossá válnak, ami dob egy ilyen szexi textúrát az egészre. A chrome kazetták viszont krómium-dioxid réteggel vannak bevonva, ez egy sokkal keményebb anyag, mint a vasoxid, de van egy nagyon érdekes csavar ebben a történetben. Ugyanis a chrome kazetták valójában nem is kifejezetten chrome kazetták, hanem ferrikobaltok. Ez azért is érdekes, mert a krómium-dioxid, vagyis a krómszalag szabadalma egy amerikai vegyipari cégnél, a DuPontnál volt. Szóval mindenki, aki ilyen kazettát akar gyártani, ők súlyos pénzt fizettek azért a szabadalomért, hogy ezt megtehessék. A japánok, mint a DDK, Maxell vagy a Sony nem akartak fizetni az amerikaiaknak szabadalomdíjat, úgyhogy ők előálltak a saját kis koktéljukkal. Ez pedig a ferrikobalt. Ez a kobalttal kevert vasoxid, viszont szinte 90-95%-ban megközelítette a chrome kazettának a minőségét. Olyan szinten, hogy 1987-ben az International Electrotechnical Commission hivatalosan felváltotta a chrome kazettákat a BASF ferrikobalt kazettákra. Ami pedig azért érdekes, mert a BASF, vagy BASF, vagy Badische Anilin und Soda Fabrik gyártotta nagyon hosszú ideig a ekte chrome kazettákat. Gyakorlatilag ők voltak a chrome királyok. De végül ők is feladták, és 1988-tól csak ferrikobalt kazettákat gyártottak. De ha kifejezetten ilyen kazettát keresel, akkor itt a leírásban hagyok egy pár linket a BASF CRE-re. Na mindegy, ott van lent, majd nézd meg. Ennyit a történelemről. Most már tudjuk, hogy nagyjából mi a különbség a ferro és a chrome kazetta között. Chrome-ra fogok hivatkozni, tudom, hogy nem az, de beszéljünk arról, hogy mi is ez a bias. A bias nem más, mint egy nagy frekvenciájú váltakozó áramú jel. Olyan 40 és 150 kHz között. Mármint 40 kHz és 150 kHz között. Amit a DEC a felvevő fejbe küld a felvétel alatt. Képzeld el, hogy a szalagot, hogy tele van egy csomó pici mágnessel. Amikor a felvevő fej elkezdi a felvételt, akkor az elektromos jellel ezeknek a mágneseknek beállítja az irányát és elmozgatja azokat. Ezek alkotni fognak egy bizonyos képet, majd amikor visszaolvassa a fej, akkor ezeket a képeket visszaalakítja hangán. Nagyon le van butítva, tudom, lehetne ezt ennél komplikáltabban és bonyolultabban elmondani, de szerintem ennyi bőven elég. A lényeg, közvetlenül ráveszed a hangot, ugye a szalagra, a hangjelet a szalagra, akkor nem lineárisan, azaz nem egyenletesen fognak viselkedni a különböző mágnes részecskék. Főleg nem alacsony jelszinten, mert akkor szinte el sem mozdulnak, hogyha nagyon halkra van véve mondjuk az inputjel. És ez torzítást fog okozni. És erre jön megoldásként a bias jel. A bias egy nagy frekvenciájú vívő hullám, gyakorlatilag egy nem hallható rezgést ad hozzá a felvételhez, ami folyamatosan mozgásban tartja ezeket a részecskéket. Ezzel kiegyenlíti a mágneses tulajdonságokat, és mivel folyamatosan mozognak ezek a részecskék, ezért amikor megkap egy alacsonyabb szintű jelet, akkor könnyebben el tudnak mozdulni, vagy be tudnak állni egy bizonyos mintába ezek a mágnes részecskék, és így megszűnik a torzítás. Mennyire okos? És itt jön képbe az, hogy a különböző szalagok, azok hogyan reagálnak a különböző biasokra. Ugyanis egy vasoxid kazetta az könnyebben mágneseződik, mint egy ferrokobalt. Chrome. Na, a chrome kazettákra emiatt sokkal több biasra van szükség. Mert hogyha túl kevés a bias, akkor torzítani fog, tompa lesz a hang. Ha túl sok a bias,
akkor pedig szintén torzítani fog, és eltűnnek a magasak. Képzeljük el ezt a bias-t úgy, mint hogy van egy rosszul fogó tollad. Te is biztos csináltál már olyat, hogy van egy papír, és nem fog a toll, akkor elkezded rázni, hogy kijöjjön belőle a tinta. Ez gyakorlatilag ehhez hasonlít, hogyha nagyon vékonyan és halványan próbálsz írni egy papírra, akkor lehet, hogy nem fog még a toll. Ha nagyon neki nyomod, akkor meg lehet, hogy megfolyik. De képzeld el azt, hogy ez a rezgetés, ez benne van a tollban. És miközben írsz, ő magától addig rezgeti ezt a kis golyót, hogy automatikusan adagolni kezdi a tintát neked. Lehet, hogy kellene egy bias a tollakra is? Illetve amit még érdemes megjegyezni, hogy a Chrome kazettáknál van egy ilyen kis behasított lyuk, illetve a Ferro kazettáknál nincsen. Így dönti el például az én Aiva deckem, hogy milyen bias beállítást kell nekik használniuk. És automatikusan beállítja ezt az adott bias-t. A szalagok színek között is különbség van. Ugye, mint látjuk a baloldali kettőnél, ami a Trevi és a Maxell balról jobbra. Ezeknél a Trevinél szinte átlátszó ez a réteg, ugye ezért is rosszabb minőségű ez a szalag. A mellette lévő az a Maxell, az egy egész jó minőségű Ferro kazetta, utána pedig a Sony és a TDK áll, és ennél a kettőnél sokkal sötétebb a szalag, ugye innen is lehet felismerni a kazetták közti különbséget. Most beszéljünk egy kicsit a telítettségről, vagy a tape saturationről. Itt még érdemes arról is beszélni, hogy hogyan is helyezkednek el a sávok ezen a szalagon. Ugyanis mindegyiken van egy sztereósáv, és ez nem annyira tűnik fel itt a szalagon, hogyha csak így ránézel, de ez gyakorlatilag 4 különböző sávból áll. Az 1 és 2 sáv az az A oldal, a 3 és 4 pedig a B oldal. Szóval a szalagon adott mennyiségű részecske egy bizonyos jelszintig ugye tud mágneseződni. Egy ponton túl már nem lehet mágnesezni ezeket a részecskéket, és gyakorlatilag le fogja vágni az abból jövő jeleket. Na ezeket a vágásokat, amikor betelítődik ez a hang, az gyakorlatilag a szaturáció, vagyis a telítettség, amikor elkezdenek idézőjelben torzítani ugyanúgy a hangok. Hát nem torzítani, hanem telítődni. Oké, szóval van egy nagyjáboli képünk arról, hogy hogyan is működik a Ferro és a Chrome kazetta. Illetve, hogy mit is jelent a bias, és valamennyi elképzelésünk van arról, hogy mit is jelent a telítettség. Na nézzük meg ezt a gyakorlatban, amihez segítségül hívjuk a fehér zajt. A fehér zaj azért lesz nagyon nagy segítségünkre, mert az tartalmazza a hallható összes frekvenciát egyenletesen elosztva egységi szintre állítva. És azért nevezzük fehér zajnak, mert ez gyakorlatilag a fehér színnek az analógiája, ugyanis a fehér szín tartalmazza az összes látható fényspektrum, ami tartalmazza a látható fényspektrum összes színét, és a fehér zaj pedig az összes hangot, mármint frekvenciát. Mármint érted. Az az elképzelés, és azért fogjuk ezt használni, mert hogyha a fehér zajt felvesszük a különböző kazettákra, akkor azt visszajátszva a különböző beállításokkal, amiket elvégzünk majd, látni fogjuk a hang kontúrt, vagy a tónus kontúrját ezeknek a hangoknak, amivel vizualizálni tudjuk, hogy mit is jelent a kazettás hangzás. Elég érdekes, ha engem kérdeztek. Ehhez 4 kazettát fogunk használni. A Trevit, ez a legolcsóbb minőségű szalagunk, ez egy Ferro kazetta. Egy Maxellt, ami szintén egy Ferro kazetta, és 2 Type 2-es kazettát, ami egy Sony és egy TDK. Na nézzük! Oké, szóval miért is a fehér zaj, és miért ezt használom pontosan? Ugye a fehér zaj az 20 Hz-től 20 kHz-ig, azaz 20 000 Hz-ig tartalmazza az összes létező hangot és az összes létező frekvenciát egyen hangerőn. Miért is jó ez nekünk a kazetta tesztelésére? Hogyha ezt a fehér zajt feljátszuk egy kazettára, és onnan pedig vissza, tudjuk, hogy a fehér zajnak laposnak kell lennie egy spektrumanalizátorban. De hogyha egy kazettáról visszajövő jel ettől eltérő értéket mutat, akkor ez az eltérő érték a kazettának a hang karakterisztikája. Mit is jelent ez nekünk a gyakorlatban? Nézzük meg spektrumanalizátoron ezt a fehér zajt. Amit használni fogok plugin, ez a TDR Prism, ez egy ingyenes spektrumanalizáló plugin. Ehhez a pluginhez megtaláljátok a linket lent a leírásban. Tehát amikor indul az alkalmazás, itt ez a waiting mód valószínűleg erre a 3-as slope-ra fog nektek beállni, ami azt jelenti, hogy amikor elindítjátok a hangot, akkor a fehér zaj egy ilyen görbét mutat majd. Nekünk az kell, hogy ne legyen waiting, tehát ne legyen súlyozás, az a fehér zajnál látni fogunk egy egyenes vonalat. A beállításoknál itt, ugye a peakről,
ezekről a peak beállításokról, RMS-re kell állítanunk az összes értéket. Hogyha átállítom az első inputot, ezt a sárgát, amit nekem van rakva Gentle-re, akkor szebben fogjuk látni azt, hogy ez a fehér zaj valójában egy konzisztens, egyenes jelenít meg a spektrumanalizátorunkon. Mindegyik kazettát felvettem különböző beállításokon. Felvettem Dolby nélkül és a különböző Dolby beállításokkal. Nézzük meg a kazettáknak a hangzását tisztán úgy, hogy a nyers fehér zajt játszom vissza rajtuk. Kezdjük a tiszta fehér zajjal. Ez a Trevi Type 1, ugye ez a kazettánk. Itt már észrevesszük egyébként azt, hogy a szalagnál itt visszazuhan ez a slope valahol, hát nagyjából olyan 1K-tól vagy 2,5K-tól lefele elindul meredekebben ez a hang. Látjuk a különbséget. Ez gyakorlatilag ennek a kazettának a hangja. Nézzük meg még a maradék 3 kazettát. A Maxell, ugye ez szintén egy ferro kazetta, viszont itt egy fokkal jobbak a magasok. Ez azt jelenti egyébként, és ebből is látszik, hogy ez egy jobb minőségű szalag lesz, mint amelyen a Trevi volt. A Sony viszont még ennél is jobb, hiába egyébként egy agyon használt kazetta, de itt erősebbek a magasak, és sokkal tisztában jön vissza a jel. Hogyha ezt a fehér zajhoz próbálom visszanézni, akkor gyakorlatilag alig van különbség. Itt látunk egy kis droppot, valahol 3 és 8-tól lefele. És nézzük meg a TDK-t. A TDK és a Sony között szinte nincs is különbség. Vagy legalábbis számomra nem látható. Ez egy jó hír, az azt jelenti, hogy ezek jó minőségű kazetták. Hallottuk, ahogyan a fehér zaj a különböző kazettákon hogyan szól, ezzel vizualizálva számunkra a kazettának az egyedi karakterét. És itt jön be a Dolby. Miért akarom használni a Dolby technológiát? Az egyik oka az, hogy az Aiva nem ad sok beállítási lehetőséget. Viszont így van lehetőségünk megnézni, hogy a Dolby mire képes a különböző kazettákon. A Dolby egy zajcsökkentő technológia. Az a lényege, hogy 1 kHz-től felfele a magasakat a Dolby B 10 decibellel emeli meg felvételkor, illetve visszajátszáskor 10 decibellel csökkenti vissza. A Dolby C viszont ennek a duplája, szóval az 20 decibellel emeli ki ezeket a területeket. Itt jogosan felmerül a kérdés, hogy akkor mi a francnak emelem vissza, hogyha utána is visszatolom az egész hangot, nem ugyanazt fogom megkapni? Nem egészen. A szalagnak ugyanis van egy alapvető sistergése a visszajátszáskor. Amikor a Dolby kiemeli a magasakat, azzal az összes sistergő tartományt is kiemeli a felvételnél. Emiatt, amikor visszajátszáskor letolja ezeket a frekvenciákat, akkor a szalagból jövő alapvető sistergést is elhalkítja ezzel együtt. Így elméletben ugyanazt a hangzást kellene visszakapnunk, mint amit felvettünk. A probléma ott kezdődik, hogy ez kazettánként más és más hangzást fog okozni. Nézzük meg fehér zajjal a Dolby B-t és a C-t a különböző kazetták esetében. Hallgassuk meg még egyszer a fehér zajt. Majd a Trevi esetében nézzük meg Dolby nélkül, majd nézzük meg a B-t, és végül a C-t. Elég durván látszik, hogy a Dolby C-vel a Trevi nem nagyon tud megbirkózni, szinte, tehát szétrongyolja azt a tartományt, ami nagyjából 3K-tól felfele van. Láttuk a Trevinél, hogy ez hogyan néz ki, nézzük meg a Maxell esetében. Újfent meghallgatjuk a fehér zajt. Maxell Dolby nélkül. A Dolby B. És a Dolby C. Nagyon szépen látszik a különbség, viszont ez már sokkal-sokkal jobb minőség, mint amilyen a Trevi volt az előbb. Hogyha megnézzük a C-t, meg a Maxellnél a C-t, azért itt van nagyon nagy frekvencia tartomány különbség. Kezdjük el előről, nézzük a fehér zajt, és hasonlítsuk hozzá az első kromkazettánkat. Dolby nélkül, Dolbyval, és még durvább Dolbyval. Ezen egy picit változtatok, mert ez alig látszódik, ugye olyan lassan megy. Átállítom defaultra ezt a sebességet.
Szóval, ha megnézzük a nót, B-t és a C-t, nagyon kicsi törés van már ezen a területen, úgyhogy ez egy szinte kiváló hangzást ad vissza, még Dolby C esetén is. És nézzük meg a TDK-t. Itt már a B és a C között szintén nincs is különbség. Talán egy icipicit még változik. De itt már a szalag egyébként olyan régi, meg annyira inkonzisztens, hogy szétborulnak a frekvek. És látszanak ezek az ugrálások is egyébként elég durván, ahogyan hajlik a szalag. Oké. Szóval kimondhatjuk azt, hogy a 4 kazetta közül, amit megnéztünk, a Trevi bánik a lehető legrosszabbul, egyébként a Dolby-val. Egészen jól bírta a Dolby B-t a Maxell kazetta, viszont mind a Sony, mind a TDK kiválóan teljesített, azaz ez a két szalag biztosan jó lesz akármilyen felvétel, amit szeretnétek csinálni. Nyilván nem ennyire nagyon használt verzióban, de ezekhez a kazettákhoz is adni fogok egy linket lent a leírásban, hogyha szeretnétek valahonnan venni egyet. Számomra nagyon érdekes látni azt, hogy a fehér zaj teljesen lapos hangzásánál a különböző kazettáknak milyen a frekvencia tartománya. Viszont valószínűleg ti nem fehér zajt fogtok felvenni a kazettára, hanem valamilyen beatet. Úgyhogy nézzük meg ezt egy rendes zenével is. A teszt kedvéért írtam egy zenét, amit felvettem ugyanúgy az összes kazettára, ugyanezekkel a Dolby beállításokkal, illetve beállítások nélkül, és visszajátszottam őket a projektbe. Na nézzük, hogy szól. Ugyanúgy, ahogyan az előbb a fehér zajnál, itt is próbáljuk meg megnézni Dolby nélkül, hogy mik is szólnak ezek a beatek, tisztán csak a saját karakterükkel. Tehát meghallgatjuk az alapzenét, és menet közben váltani fogom a különböző beateket. Trevi. Hallatszódik, hogy a Trevin idáig a legnagyobb kosz. Ez a Maxellen már kevésbé volt észrevehető, cserébe viszont a Sonynál és a TDK-nál javarészt csak az a sistergés hallatszik, amit én alapból hozzáadtam a beat készítésnél a zenéhez. Ugye ez az eredeti. A Sony és a TDK. Szinte nem is hallunk különbséget. Ezek jó minőségű kazetták. Még ilyen öregen is. Azért, hogy egy kicsit több információt lássunk a képernyőn, most is át fogom állítani ezt az inputot defaultra, és akkor egy fokkal jobban mozognak majd a görbéink. Most hasonlítsuk össze a különböző Dolby beállításokat a különböző kazettákon ezzel a beattel. Az eredeti, Trevi kikapcsolva, Dolby B és Dolby C. Szinte eltűntek a magas frekvenciák. Még a Dolby B az hagyján, hogyha ilyen kis, sokkal mélyebb, közép, dominánsabb hangot keresünk. Az off viszont egész jó ezzel a sistergéssel, tetszik ez. Látjuk, hogy a Trevi továbbra sem teljesít jól a Dolby C-n. Ez a helyzet. Nézzük meg a Maxelt. Ez már fokkal jobb. Ez is a kazettás hangzáshoz tartozik, hogy van egy ilyen extra hiss a háttérben. A legtöbb tape emuláló plugin ugyanezt csinálja. Hozzáad egy extra hiszt, vagy egy ilyen kis sistergést a háttérben
amitől az embernek meg lesz ez a szalagérzete. Oké, most térjünk át a Chrome kazettákra, és nézzük meg ott a Dolby B és C beállításokat. Tehát az eredeti. Dolby off. Dolby C esetén kaptunk egy erősebb, mély hangzást, egy kicsit ilyen melegebb bassline-t. Az egész zene egy fokkal testesebb lett, eltűntek viszont kicsit a magasok, ami nem feltétlenül probléma, hogyha ez az, amit keresel. Nekem mondjuk kifejezetten tetszik, de tudom, hogy sokan ettől már úgy vannak, hogy ez ilyen dobozos hangzás. Én ezt élvezem, de azt kell mondanom, hogy a B az egyik leghallgathatóbb állapota. Igen. És az utolsó játékosunk a TDK. Itt már torzítás is bejön. Nem, ez az eredetiben is benne volt. Mármint itt a Dolby verziónál. Aha. Nem is áll neki egyébként rosszul, de ez valószínűleg csak azért, mert már ez egy tényleg nagyon régi szalag, és az univerzum is rá lett már véve. Az az igazság, hogy ahogy én hallom, a TDK esetében mindegyik beállítás tökéletesen jól szól, úgyhogy a TDK Super Fidelity 90 mindenhogy megállta a helyét. Ez kétségtelen, és nagyon tetszik a hangja, megfelelően vastag, kellemesen meleg, és szerintetek melyik a legjobb Dolby beállítás, melyik kazettán, melyik volt a kedvencetek? Írjátok meg a kommentben. De itt még nem fejeztük be, mert ugye beszéltünk már fehér zajról, dumáltunk, hogy milyen típusú kazetták vannak, hallottuk most a kazetták közti különbséget Dolby beállításokkal, de hol marad a szaturáció? Nagyon jó kérdés. Úgyhogy most megmutatom azt, hogy lépésről lépésre hogyan intézem a felvételt, hogyan játszom át a szalagon, és hogyan állítom be ehhez a bejövő szignált úgy, hogy egy finoman szaturált legyen, és hozzáadjon egy ilyen kis kazettás dögöt. Egy jó kis árambekapcsolás, egy magnó bekapcsolás. Hangerőt fel, two-track ki. Mutogatom a kazettákat, mert miért is ne. Megnyomom ugye a felvétel gombot, de nem kezdem el még a felvételt, beállítom a jelszintet, és amikor azzal meg vagyok, akkor elindítom. Várok 3 másodpercet, hogy legyen egy kis csend a felvétel elején, majd mehet is a rekord. Ezt kicsit felgyorsítottam, mert elég sokáig tart ezen a 4 kazettán végignézni az egészet. Meg nem is gondoltam, hogy ilyen sokat kell majd alá beszélnem, de azt mindenképpen jó ötletnek tartottam, hogy elkezdem mutogatni a kazettákat, bár a Sony-t azt kihagytam, vagy a TDK az megmaradt még, szerencsére. Ezen a ponton már kétszer át is gondoltam egyébként, hogy lehet kitörlöm ezt az egész felvételt, de fannak tűnt. Na, már jön is a visszajátszás, ugye visszakapcsolom a two-tracket. Az összes zenét felveszem az Abletonba. Aztán meg kicsit meg is szerkeztem ezeket a fájlokat. Nagyjából ennyi. Szóval felvettük ezeket a zenéket a különböző kazettákon egy kicsit szaturálva. Hallgassuk meg, hogy mi is az eredmény, szerintem elég érdekes lesz. Aztán a végén mutatok egy extra beállítási lehetőséget, amiből egy kicsit dögösebbé lehet tenni ezt a dolgot még. Szóval az eredeti beat. A Trevi szaturálva. Dolby off. Halljátok, hogy dobott rá egy icipici ilyen torzítást talán a mélyekre, meg ugye az összes magasabb frekvenciára, pontosabban a magasabb amplitúdújú hangokra, mint a snare, kick.
Ez az igazi tape saturation. Finom, gentle, ad egy kis melegséget. Teltebb lesz. Jó. Nézzük meg Maxellnél. Na itt már ez egy jobb minőségű kazetta, ugye az érdekes, hogy abban a formában, ahogyan mutattam a felvételt, mert ahogyan mutattam, hogy milyen jellel veszem fel, én nem változtattam azóta semmit ezen a hangerőn, ezt egy az egyben így vettem fel, ahogy van. Érdekes, hogy a Trevihez képest a Maxell mennyivel hangosabb és teltebb. Na nézzük a Sony-t. A Sonynál meg erősebbek a mélyek. Kövérebbek, puhább, de megvan az a kis torzítás. És látjátok egyébként a spektrum analizátoron, hogy egyébként ezeken a helyeken le is vagdos bizonyos frekvenciákból, mint például itt. Ez egy gyönyörűen látszik itt, hogy ez itt le is van vágva. Aha, ott is például. Ezek a kis szaturációk, amiket hallatok a zenében. Jó, nézzük meg a TD-ket. Ez még teltebb, sőt még hangosabb is egyébként, mint a Sony. Nem, a Sonynál erősebbek a mélyek, a TDK-nál meg hozzáadott mégis magasat. Kíváncsi vagyok, hogy nektek egyébként melyik kazettán tetszett jobban a szaturáció. Nekem személy szerint nagyon tetszett a Sony és a TDK is, de legjobban a Maxell és a Sony között vacilálok. A Sony nagyon tetszik azért, mert sok benne a mély, vagy egy erősebb a mély. A Maxell meg azért tetszik jobban, mert a sistergéstől, meg a hisztől egy fokkal kozosabb. Nehéz döntés. Ez az a pont, ahol azt kell, hogy mondjam, hogy nem tudom eldönteni, hogy melyik tetszik a legjobban, és szerintem ez zenéje válogatja. Valamelyiknél jobban hangzik egy kicsivel magasabb hisz, egy kicsivel több sistergés, a másiknál meg lehet, hogy jobban fog hallatszani egy kicsivel vastagabb, mély és teltebb hangzás. Mind a kettőt imádom. Na és most az extra. Ugye a Dolby beállításoknál azt csináltuk, hogy minden egyes alkalommal, amikor beállítunk valamit mondjuk C-re vagy B-re, akkor ugyanazon a beállításon kell vissza is vennünk, hogy a kiemelt jelszint az korrektül vissza is süllyedjen. De mi van akkor, hogyha azt mondom, hogy én a Maxell kazettát ki akarom próbálni, hogy egy kicsivel több hisz legyen még rajta, ezért a C-n felveszem, majd Dolby nélkül visszajátszom. Na, hallgassuk meg, hogy ez mit csinál. Ugye nézzük meg, hogy a simánál hogyan szól. És ezzel a beállítással, amit az előbb mondtam. De legyünk korrektek. Ha már mind a Maxellt és a Sonyra is azt mondtam, hogy tök jó, nézzük meg a Sonyn is, hogy szól ez. Felvettem a Sonyra még egyszer ugyanezt a szaturált verziót, nézzük meg, hogy mi az eredmény. Még egyszer a dummy beatet. A Sonyt nézzük meg Dolby nélkül. Oh. És úgy, hogy benne van a P, de nélküle van visszajátszva. Megvárjuk a végét. És így adunk hozzá extra sistergést a Dolbyval. Sőt, még adott is hozzá valami groove-ot. Ideje, hogy lezárjuk ezt a videót, mert már így is bőven hosszabb lett, mint ahogy eredetileg terveztem. Bár ugye mondtam, hogy szeretek erről beszélni. Szerintem nagyjából sikerült minden információt átadnom, amit tudok a kazettákról, bár biztos vagyok benne, hogy valamit kihagytam, vagy nem fejtettem ki teljesen. Ha találtál olyat az itt elhangzottak között viszont, ami nem állja meg a helyét, vagy nem volt teljesen oké, kérlek írd meg kommentben.
Nagyon fontos. És persze ezek mellett kíváncsi vagyok arra is, hogy hasznos volt-e számotokra ez a videó. Minden olyan kütyüm, amit látotok a videóban, arról van valamilyen formában link lent itt a leírásban. Ott lesz a Bandcamp is. És ha élitek a Discordot, és van kedvetek közösségben ilyesmikről beszélni, vagy szeretnétek egy Flip Battle-ben részt venni, akkor csatlakozzatok a Discordomhoz, aminek a linkjét szintén megtaláljátok a leírásban. Minden ott van a leírásban. Én is Technika voltam,